Te vagy az első olyan fuvarunk ebben az autóban, aki egyébként nem nyomkodja non-stop a telefonját, nem zizeg itt a széken, mert hát ilyenkor ömlenek az üzenetek. Te a külvilágtól elzártan ünnepled, de ezt most viccen kívül mondom, egyetem beszéltél bárkivel? Mert nincs nálad a telefonod. Hol a telefonod? Hát én sem tudom, hogy hol van egyébként a telefonom. Nagyon furcsa érzés, hogy pont egyébként ilyen pillanatok után nem tudom ezt a sikert megosztani senkivel, és egyébként biztos, hogy rengetegen gratulálnak, és senkinek nem tudom az írását fogadni, semmi nem tudok válaszolni. Most mindenki azt hiszi, hogy fú, olimpiai bajnok lett, biztos, hogy hatalmas bunkó, senkinek nem ír vissza, hogy elszállt magától, közben csak nincsen nálam a telefonom. Senkinek nem tudok visszaírni, azt tudom, hogy hol van. Hánykor nyerted meg az olimpiát, ilyen mi lehet? De egyébként még óra sincsen rajtam, úgyhogy annyira... Oké, szerinted hány óra van? Egyszer ránéztem az órára, amikor a doktori vizsgálat volt, akkor volt talán ilyen 3 óra. Akkor tudtam, hogy az ingyen fodrász időpontomat az olimpiai faluba lekéstem, mert az 4 órakor volt. Úgyhogy szerintem most már olyan 5 körül lehet. Fél 5 van. Na. De nem is ez a lényeg. Tehát oké, elvesztett az időd, az vesszen is el. Örülj neki. Jó. Tehát nem beszéltél senkivel. Úgyhogy 3,5-4 órája olimpiai bajnok vagy. Figyelj csak, mi lenne, ünnepélyesen felajánlanék neked, mint a régi kvízműsor, vagy lehet egyet telefonálni. De az a baj, hogy egyébként telefonszámot se tudok, hogy őszinte legyek, mert egyáltalán telefonszámot tudtam egész életemben, az anyukámé, és most már kapott egy céges telefont, amiben megváltozott a telefonszáma, úgyhogy konkrétan egyébként a saját számon kívül semmit nem tudok. Úgyhogy a saját magamat tudnám hívogatni. Jó, hát most magadat ne hívj föl, mert úgyse tudjuk, hol van a telefonod, maximum az derül neki. Viszont szereztem egy telefonszámot közben. Nyilván ismeretlenként fog szólni, de megpróbáljuk, jó? Jó. Beleszólsz te vagy én? Hogy lesz jobb? Hát lehet, hogy beleszólok én, csak megismeri az a hangomat. Csak mondd azt, hogy háló. Halló, tessék! Halló! Szia, Gulyás Filics vagyok. Nem ismered meg a hangomat? Ja, hogy is. Hát felrobbant, képzeld el, az interneten nem győzök visszaírogatni az embereknek. Köszönöm, nálam nincsen telefon, meg semmi, úgyhogy kösz, hogy itt karban tartod a helyet. Odaadom, jó? Beszéltük. De már hazaindultatok, vagy hogy? Világcsúcs a pontszám, és egyébként hozzáteszem, hogy... De olimpiai csúcs, vagy világcsúcs? Világcsúcs. Na, mit szólsz? Hát nem gondoltam volna egyébként, hogy világcsúcs lesz a teljesítmény. Nyilván sokban hozzátett egy jó vívás, egy hibátlan lovaglás, a kombinált számom is jó volt. Úgyhogy igazából most, hogyha tökéletes napról akarunk beszélni, akkor végül is ez mondhatni az volt, mert tényleg minden számból kihoztam a maximumot. Valamit bevallok, hogy az úszásban nagyon tartalékoltam, mert attól féltem, hogy nagyon nagy lesz a futóverseny a lézerrandban, és akkor emiatt igyekeztem úgy úszni, hogy azért úszak egy viszonylag jó időt a többiekhez képest, de ne úszom ki magamat. Utoljára mikor néztél hátra? Utoljára akkor néztem hátra, amikor lelőttem az utolsó sorozatomat, hogy felmérjem, hogy mennyire kell megfutnom az utolsó kört, és onnantól kezdve tudtam azt, hogy mondjuk körülbelül 5 másodperc előnyöm van, és akkor nagyon megnyomtam az elejét, mondom, most tök mindegy, hogy mi történik, az anyát ki nem engedem a kezeim közül. Nyár elején volt az a világbajnokság, ahol 0 pontot lovagoltál, és mi egy picit tartottunk tőle, hogy csak te ne tarts tőle, hogy amikor külovagolsz egy ilyen jó pozícióban az olimpián, hogy csak nehogy megint beüssön a krach. Ezt hogy tudtad kizárni? A selejtezőben nem annyira tudtam kizárni, ott nagyon-nagyon izgultam, amiatt, hogy volt bennem egy tiske ugye a világbajnokság miatt, meg nagyon sok negatív komment ért egyébként a lovaglás terén a világbajnokság miatt, pedig egyébként ugye senki nem veszi figyelembe, hogy nem csak rajta múlik az, hogy mi a lovas teljesítményünk, hanem ugye a lovon is valamennyire múlik. De amikor most a döntőbe lovagoltam be, akkor már nem voltak bennem ezek az érzések, mindenképpen szerettem volna egy jó pályát menni. Te valószínűleg soha az életben nem versenyeztél, lehet, hogy nem is fogsz ennyi ember előtt. Ez milyen öttuzsázóként? Most a döntőben tényleg minden nemzet ilyen sarkonként volt mindenkinek, külön voltak olaszok, külön voltak angolok, külön voltak magyarok, a franciák, meg mindenhol is szétszórva, de tényleg az, hogy 15 000 ember előtt tudtunk versenyezni, elképesztő jó volt. Valaha gondoltál arra, amikor néztél
labdajátékokat, vagy tornászokat, hogy azért de jó lenne, hogy az én teljesítményem is megkapná azt a körítést, hogy én is egyszer futhassak ennyi ember előtt? Legelőször akkor éreztem ezt, amikor elmentem egy magyar-német foci meccsre a Puskás stadionba, és akkor bementem, és akkor így átházott a hideg, azért sportolóként tudja, milyen az ember, hogy versenyen vesz részt, még akkor is, hogyha nem labdajáték, meg nem csapatsportot űzök. De akkor volt legelőször, hogy pont mondtam a testvéremnek, mert neki adtam színapjára a jegyet, hogy milyen különleges lenne, hogyha egyszer egy 5 tusa versenyen is ennyi néző lenne, és akkor még rögtünk, és 5 tusa versenyen, hát biztos, hogy nem. És akkor erre itt van most ez az olimpia, és ilyen sok néző volt, úgyhogy tényleg elképesztő. Ha egy icipicit visszamegyünk még az olimpia elé, viták közepette kerültél be mondjuk így az olimpiai csapatba, így utólag, mint olimpiai bajnok, mennyire viselt ez meg, vagy mennyire volt az is egy legyőzendő 6. tusa, hogy a te párizsi helyed az biztos legyen? Mindenképpen nagyon mélyen voltam, szóval pont azon gondolkoztam, hogy nem tudom, hogy volt-e pályafutásom alatt ennyire nagyon rosszul, mint ami a világbajnokság után ért. Mindenki mindent jobban tudott. Senki se értékelte azt, hogy én értékes vagyok, mint sportoló, és teljesen megfeledkeztek arról, hogy valaha egyébként versenyeztem is jól, és az, hogy volt pár vagy rosszabbul sikerült versenyem, akkor rákönyvelték, hogy akkor én már nem is vagyok egyébként sportoló, vagy vagyok a kiégett versenyzők közül, sőt, még sportolók is mondták, ugye, hogy eddig a hátamon cipeltem az 5 tusát 3 évig, de ez most már nincsen így. Hát köszönöm szépen, bebizonyítottam, hogy csak meg tudom csinálni, még akkor is, hogyha nagyon szól a hurok. És amiről beszélsz, csak hogy világosan lássunk, ez nem tavaly volt, vagy nem tudom, év végén, ez egy friss sztori. Tehát amit most elmondasz, és láthatóan visszajött benned ennek a rossz érzése, ez június, ugye, amiről beszélünk. Igen. És most itt ülünk augusztus közepén ezzel az éremmel. Egyébként amikor nagyon sok negatív dolog ért, akkor valahogy így átkapcsolt a mentalitásom, és egyébként edzők, meg edzéstársak is mondták, hogy itt látszódott rajtam, hogy mind az edzésen való teljesítményem, a mindenhez való hozzáállásom annyira megváltozott, és lehet, hogy pont kellett ez a negatív sok ahhoz, hogy most aranyérem lógjon a nyakamba, mert lehet, hogyha ez a sok minden nem ért volna, akkor lehet, hogy most nem. Vagy én úgy gondolom, hogy most tényleg mindennek így kellett történni, ahogy történnie kellett, mert most így visszagondolok, hogy a világbajnokságon mondjuk jobbat lovagok, és lehetséges, hogy ott érmes lettem volna, akkor lehet, hogy most itt nem biztos, hogy aranyérmes lettem volna, és ezt az aranyérmet úgy vagyok vele, hogy bármi is történt idén, egyáltalán mindent elfeledted, de tényleg. Nézzünk egy kis Gulyás Michelt, jó? Hozzátenni 4 találat kell, már csak 3. Spászkat. Igen. 2 találat még. Ilyen nincs meg. És nem is olyan szétesett a mozgásom, azt hittem, itt már nagyon szétesett a mozgásom, haldokoltam, de amúgy nem, egész jól mozgom. Mikeli ellen az a 2 bónusz másodperc, és aztán Ellen Mikeli pont Kloveltől kapott ki a bónusz. Úgy szoktad visszanézni magad? Vissza szoktam nézni mindig az egész versenyt, úgyhogy ezt is Számítson bármi. Gulyás Michel hatalmas előnye. Itt már nagyon tudod, nem? Igen, már szerintem sírtam. Itt már sírtál? Már kanyar előtt elsírtad magad. Ami nem lesz már soha ilyen csodálatos, mint itt volt Párizsban, a Versailles kastélyban. Olimpiai arany, 20 év után ismét. Kire mutatták ki? Egyébként a Balogh Gáborra, meg a Tifsivel álltott a Tüva Péter az edzőmmel, és talán ők kettőknek köszönhetem azt, hogy most itt vagyok. Nyilván Balogh Gábornak az, hogy hitt bennem, és engem választott, hogy az olimpiára jöjjek. A Tüva Péternek pedig tehát az egész Újpest alatti karrieremet. Én is köszi. Hát köszi nektek. Ne sírj, anya! De elsől magad a kameránknak. Jó, puszi. Majd ha visszakaptam a talomat, akkor majd beszélünk. Jó, oké. Na, puszi. Puszi. Sírt? Igen, meghatodott nagyon. Nagyon örül az egész család. Igen. Mi is nagyon. És tulajdonképpen én arra gondolok, hogy a záró ünnepség előtt vagyunk most még hivatalosan 2 órával, de a magyar csapatnak meg volt a záró ünnepsége. És te vitted az zászlót. Hát, igen. Jó, örülök neki, hogy hozzájárulhattam valamivel.